Sziasztok! Ismét új kalandra indulunk. Viszont az a helyzet, hogy Norbi jelenleg nincs itt, hanem épp Ausztriában van. Viszont onnan is utazik tovább, és elvileg Helsinkiben elkaphatjuk őt, úgyhogy gyertek velem, keressük meg, és ott elmesélünk mindent. Induljunk! Itt van! Ciao! Menjünk, mert egy percünk van beszállni. Jó, menjünk tovább. Ugyanis a végállomásunk nem Helsinki volt, hanem repültünk tovább Finnország északi része felé. Nos, megérkeztünk Ouluba, ami Finnországban egy viszonylag északon lévő város, és azért vagyunk itt, mert egy nagyon speciális helyre megyünk, vasutat fogunk építeni az északi sarkkörön. Igen, megkeresett minket a Svitelski nevű cég, hogy meglepő módon egy magyar csapat, egy magyar vasútépítő géppel készít egy vasútvonalat két svéd város között, és hogy van-e kedvünk megnézni, hogy néz ez ki. Van kedvünk. Egyértelmű, hogy van. Ez a semmi közepén van, és innen még 4 órányi autóútra van, úgyhogy béreltünk egy autót, és indulunk is bele a svéd, meg finn északi területekbe. Menjünk. Az út szinte problémamentes volt. A rengeteg szarvast jelző tábla jogosnak bizonyult, mivel utunk során 5-6 szarvast is láttunk. Időnként megálltunk enni, amint Skandináviában elég drága. Nem volt olcsó, úgyhogy remélem finom. A kocsi navigációs rendszerével pedig elég nehezen értettünk szót. Kemi! Sorry, I'm having trouble understanding you. Kemi! Sorry, I'm having trouble Kemi! Sorry. Így hát mentünk tovább fejből Kemi felé, majd tovább északra. Elhaladtunk Rovaniemi mellett is, ahol pár éve Mikulással találkoztunk. Viszont most még északabbra megyünk. A finn-svéd határ gyakorlatilag észre sem vettük, majd kb. 5 óra autózás után megérkeztünk a szállásunkra. Megjöttünk. A szállásunk egy sípálya tövében volt, ami így nyáron azért eléggé más hangulatú. Viszont teljesen megdöbbentett minket, hogy ennyire északon is még ilyen jó tud lenni az idő. Konkrétan pólóban sétálgattunk a sarkkörön túl. Nem teljesen értettem, talán az épület, de nem teljesen biztos. A cuccainkat gyorsan leraktuk, de aztán nem volt időnk pihenni, mivel várt minket a vasútépítés helyszíne. Mindjárt odaérünk ahhoz a konkrét területhez, ahol építeni fogjuk a vasutat. Még fogalmam sincs, hogy lesz, meg teljesen nem tudunk oda menni autóval, szóval be kell majd sétálni. Közben eléggé poros lett itt a helyzet. De a lényeg, hogy mindjárt ott vagyunk. Izgulok már. Egyre mélyebbre mentünk a svéd erdőkben, amíg egyszer meg nem láttunk egy óriási tehervonatot. Ebből tudtuk, hogy megérkeztünk. Ez innentől már egy komoly munkaterület, emiatt mi is megkaptuk az összes szükséges felszerelést. Egyből szakembernek éreztük magunkat tőlük. Készen állunk. Gyerek. Utána pedig megláttuk először azokat a gépeket, amikkel a vasutat fogjuk építeni. Ez lesz az egyik gép, ami kint dolgozik majd a terepen. Összesen nagyjából 3 főgép lesz, és még egy rakás ilyen kiegészítő gép. Még én sem látom át teljesen, hogy milyen sorrendben mennek, de majd kint meg fogjuk érteni az egészet. Itt látjátok, itt vannak a keresztaljak végtelen mennyiségben, és ez még töredéke az egésznek, amit láttok itt, úgyhogy brutális lesz. Már itt lenyűgözött minket, hogy mennyire durvák ezek a gépek. De nem volt csak időnk nézegetni őket, mivel kezdődött a munka. Ez a gép több 100 méter hosszú, emiatt át kellett sétálnunk a másik oldalára, ahol van egy kocsi, amiben tudunk utazni. Menet közben pedig láttuk azt a sok ezer betonkeresztaljat, amit mind a mai napon le fogunk tenni. És ezzel a kocsival fogunk kimenni. Pár perces indulunk. Gyere! Ipari, nézd ezt! Hát érdekes lesz így utazni, nyitott ajtókkal elvileg. Jó sötét van ott bent. Aztán elkezdődik a munka, és hajnalig itt leszünk. Barom izgalmas. De mi is ez a munka? Egy olyan vasútvonalat kell kicserélnünk, ami a világ legnagyobb vasércbányáját köti össze a tengeri kikötővel. A kitermelés nem állhat le, ezért csak éjjel lehet dolgozni a vágányon kis szakaszokban, mert minden hajnalban érkezik a vasérccel megrakott hatalmas vonat.
pár perc várakozás után a mi vonatunk is elindult. Nos, elindultunk, 4 kilométert megyünk most. Nem tudom, hallottak-e, 4 kilométert megyünk, és akkor érkezünk meg a munkaterületre. Kíváncsi vagyok, de inkább már hűlete is, mert állítólag néha befékez a vonat olyan erővel, hogy mindenki elesik. Menet közben megismerkedtünk a csapat többi tagjával, néztük a tájat és a különleges gépeket, amikkel később még találkozni fogunk. Aztán hirtelen megálltunk a semmi közepén. Ez az óvogás, amit hallasz, ez a kopogás, meg hogy csúsztatva kell lépni. Nagyon fékez. Oké. Itt vagyunk, ugye Svédország közepén, Gällivare és Härra városa között, itt fogjuk építeni ezt a vasútvonalat, és ugye nagyon hosszú, több 100 méteres ez az egész gépezet, úgyhogy most menjünk el a legelejére, és sorban bemutatjuk, hogy milyen folyamatok történnek itt, gyertek! Séta közben láttuk, ahogy több tucat ember végzi el a végső ellenőrzéseket és készíti fel a gépet a vasútépítésre. Most itt gyakorlatilag egy vasút cserét fogunk megcsinálni. Azaz a régi sínt, amin most rajta van a vonat, menet közben fogja egy gép kicserélni maga alatt. Teljesen új lesz a sín, a keresztaljak, sőt még ezek az úzott kövek is ki lesznek cserélve. Tudom, hogy nehéz elképzelni, hogy ez hogy fog megtörténni, de ígérjük, ebből a videóból kiderül. Megpróbálunk nektek mindent elmondani, hogy megértsétek az egész folyamatot. Itt van az eredeti sín, ugye ezt kell felújítani, és ezek a rugók, hát hatalmas ilyen rugók tartják itt a helyén, és ezt egy gép lepattintja, ez az első gépezet itt, mindjárt megnézzük, hogy ez hogyan történik a gyakorlatban. És utána már a nagy gép fogja összeszedni azt egy hatalmas mágnessel. De erről majd később, először nézzük meg, hogyan pattintja le ez a gép innen ezt. Ahogy látjátok, egy elég különleges gép csinálja ezt. És ez a többire is igaz lesz, mivel mindet egy-egy specifikus munkára találták ki. Azt viszont elég hatékonyan csinálják. Na és most, hogy ez az elképesztő gép lepattintgatta, ott jönnek a srácok, és összeszedik, bedobálják középre, hogy majd a mágnes fel tudja venni. Ez szerintem nagyon vicces. Na ugye ezek a régi sinek, amiket ki fogunk cserélni ezekre az újakra. És tudom, hogy mire gondoltok, ezek az új sinek sokkal rosszabbul néznek ki, mint a régiek, de nyugodjatok meg, hogyha majd kicseréljük őket, akkor a legvégén az egész sín végig lesz köszörülve, és ugyanilyen szép lesz majd ez is, csak jobb minőségű. Úgyhogy érdemes kicserélni. Na de nézzük meg, hogy mi történik az előbb középre dobált rugókkal. Most itt vagyunk a második munkafolyamatnál, és ahogy látjátok, itt minden mozog. Igaz, hogy nagyon-nagyon lassan, de a mozdony húzza az egész hatalmas 500 méter hosszú rendszert, ilyen gyalogsebességnél is lassabb sebességgel. És itt jön a második folyamat, amikor felszedik az előbb lepattintott rugókat egy hatalmas mágnessel. Gyertek, nézzük meg ezt közelebbről. Na, talán ott látjátok egyébként, abban a nagy hengerben van a mágnes, és ahogy tekeredik fölveszi ezeket a nehéz fémrugókat. Brutális. Még felmehetünk magára a gépre is, hogy onnan is megmutathassuk nektek. És itt hozza fel a futószalag. És itt gyűlik össze. Hoppá! Hangosabb, mint elképzeltem. A lényeg, hogy itt gyűlik össze az összeszedett rugó. Látjátok, van elég sok, de szerintem menjünk arrébb egy kicsit. Oh. Itt vannak ilyen furcsa dolgok, nem kell foglalkozni vele. De menjünk tovább, mert nagyon sok munkafolyamat van még, gyertek! Na és ez a következő állomás, amikor a betonaljakat szállítja, ez a portáldarú nevezetű gépezet, ami egy plusz, ami a vonaton lévő sínen mozog pluszba. Szóval itt két sín is van egyszerre. Nézzétek, most rakja le a használtakat, amiket kivettek a földből. Pontosan. És most megy. Na és most veszi fel az újakat. Látjátok? És viszi is gyorsan hátra, hogy már lehessen őket beszerelni az új sín alá. Annyira extra ez a cucc. És akár 30-40-nel is tud menni, azt hiszem, úgyhogy nagyon fontos, azt mondták, hogy a legfontosabb szabály, hogy nem szabad oda tenni a kezünket, érthető okokból. Még hosszú percekig néztük a portáldarút.
teljesen lenyűgözött minket, hogy ezeket a több száz kilós betonkeresztaljakat milyen könnyedén és gyorsan tudja szállítani. Utána pedig olyan jó fejek voltak a srácok, hogy megengedték, hogy fel is üljünk rá. Jó, jó. Mehetünk, meg vagyok. Tökéletes innen. Elég biztosan állíthatom, hogy ez volt a legkülönlegesebb jármű, amin valaha utaztam. És őszintén nem tudom, mi tudja majd ezt überelni. Wow! Na ez egy különleges jármű, nem mondom. Neked is igen próbálom. Mark élménybeszámolója közben éppen meghibásodott valami a gépen, úgyhogy gyorsan oda rohantunk megnézni. Ezt az egész vasútépítőgépet úgy képzeljétek el, mint egy mozgó gyárat. Mindent menet közben kell megoldani, és teljesen normális, hogy időnként cserélni kell alkatrészeket. De itt erre fel vannak készülve, és az elmondás alapján annyi pótalkatrészük van, hogy szinte még egy ilyen gépet össze tudnának rakni belőle. Ide is értünk. Itt kalandosabb lesz, figyelj! Itt az egyik lánccal volt probléma, de egy kis szerelés után sikerült rendbe hozni. Itt nagyon fontos elmondanunk, hogy ahogy látjátok, most így a vonat tetején nagyon közel vagyunk a magas feszültségű felsővezetékekhez. Ezt sose csináljátok utánunk. Mi is amiatt mászhatunk fel, mert áramtalanítva lett az egész pálya. Amiatt nagyon fontos ez, mert sajnos minden évben halnak meg emiatt emberek, mivel azt hiszik, hogy ha nem érnek hozzá a vezetékhez, akkor nem eshet bajuk. De ezekben annyira erős az áram, hogy elég a közelükbe menni, és akár 1,5-2 méterről is képesek megrázni. Úgyhogy soha nem másszatok fel vonatokra. Láncra vigyázz! A hiba elhárítva, folytatódhat a munka. Ezután jött az egész folyamat egyik talán legdurvább állomása. A gép, ami kicseréli maga alatt a vasutat. Olyan pokoli volt a hangzavar, hogy megközelíteni is csak füldugóval lehetett. Óriási a zaj, függőisen a fület, amikor én sem hallok semmit, pedig itt van igazából a legérdekesebb része az egésznek. Gyertek, megmutatom! Elkezdi a gép felemelni a régi sírt. Itt látjátok, hogy elkezdi emelni. Utána elkezdi kihajlítani az egészet. Szépen lassan, annyira erős a gép, hogy ki tudja hajlítani. És itt már annyira kiepítja, hogy kibírja szésni közüle a kereszt aljakat. Ott látjátok, ahogy a régi kereszt aljakat kitépi a földből gyakorlatilag. Na jó, itt már tényleg nem lehet érteni semmit, úgyhogy inkább így magyarázom el. Ez a gép párhuzamosan kiemeli az ágyazatból a keresztaljakat, alul a kikotórja a zúzott követ, és pár méterrel később le is helyezi az újakat. Mindeközben pedig a két sínt is megcseréli. Teljesen hihetetlen, hogy milyen ereje van. Mi pedig közben estünk, buktunk, mert a videón nem látszik, hogy milyen meredek ez a töltés. Majd a gép kezelőjét is meglátogathattuk. Tényleg nehéz átadni a videóban, hogy milyen brutális ez a gép. Egy teljes műszakban akár naponta 2 kilométer vágány átépítésére is képes ez a gép. De mivel itt rövidített munkaidőben csak éjszaka dolgozhatunk, ma 1 kilométert tudunk haladni. És itt látjátok, hogy újra visszahajtják a sínt az eredeti szélességére, és visszamegy a helyére. És ha ez nem megy tökéletesen, akkor itt egy másik gép már jön is utána, és beállítja pontosan a helyére. Egészen durva az egész, és egyébként kezdem megérteni, hogy hogy működik, és rohadt érdekes. Bár már úgy tűnhet, hogy a helyén van, de még nincsen kész a sín. Ezek az új sínek 400 méter hosszú darabokból állnak. De emiatt 400 méterenként a két sínt nagyon precízen össze kell illeszteni. Direkt van benne 50 centi ráhagyás, hogy a legvégső pontos vágást egy ember csinálhassa meg, a legnagyobb flexel, amit valaha láttam. Most elvágják, és itt nézzétek ezt a gépet! Hát nem mondom, ez egy elég férfias meló. Most ér össze két sínpár, és ugye hosszabbra van véve, és most teszik a helyére a másikat.
És most úgy fogják elvágni, hogy tökéletesen összeigyen és össze lehessen hegeszteni. Kicsit arrébb jövök! Amíg pedig nem érkezik meg a hegesztőcsapat, összecsavarozzák, hogy addig sem mozduljon el. A régi síneket pedig feldarabolják, hogy könnyebb legyen elszállítani, amit egy óriási hidraulikus vágó így egy vágással eltör gyakorlatilag. Nézzétek meg, mindjárt látszani fog. Nagyon gyors lesz. És már el is törte, pedig látjátok, elég vastag ez a sín, úgyhogy van ereje. Itt van, ahogy látjátok, elég brutális a törés, ahol elvágta, és utána pedig egy másik markoló így kidobálja oldalra a régi síneket, amiket majd azt hiszem holnap fog felszedni egy másik vonat. Ezután több apróbb gép következett, például a rugó összeszorítógép, majd egy vágányon járó kotrógép visszahajtotta az zúzott követ a sínek közé, és aztán érkezett a hegesztőcsapat. És a síneket egyébként összehegesztik ezután. Itt látjátok, hogy egy ekkora rés ki van hagyva, és itt jön már a hegesztőbrigád, és össze fogják olvasztani úgy, hogy termitet fognak begyújtani, és gyakorlatilag azzal fogják összeolvasztani a két sínt. Szerintem inkább nézzük meg, hogy hogyan csinálják, és akkor jobban el fogom tudni mondani. A sínhegesztés egy nagyon érdekes dolog, mivel gyakorlatilag ugyanazzal a technikával csinálják több mint 100 éve. Először kézzel konkrétan készítenek a termitnek egy öntőformát, majd utána egy elég látványos rész jön. Most megmelegítik a sínnek a két oldalát, hogy utána, amikor ráeresztik a termitet, akkor össze tudjon heggedni rendesen. Elég látványos a dolog, nem mondom. Elég férfias meló. És robbanni fog valami? A termit a begyújtása után több mint 2000 fokos lesz, és befolyik a két sín közé. Híresen fényesen ég, amit videón nehéz átadni, de kb. Olyan volt, mintha egy másik nap jött volna létre ott mellettünk. Utána az öntőformát leszedik róla, a maradékat leverik, majd minden oldalról megcsiszolják. És látjátok, ilyen egy termittel összehegesztett, és utána lecsiszolt sín. Annyira tökéletes lett, hogy a vonat meg sem fog döccenni rajta. Úgyhogy szép munka, srácok! A hegesztőcsapat egyébként svéd volt. Valószínűleg emiatt nem értékelték Norbi kedves szavait. A vasút viszont még most sem készült el, és pár száz méterrel lemaradva egy másik géppel találkoztunk. És ez itt jóval lemaradva a következő gép, ezt úgy hívják, hogy a rostáló. Ez is lassan halad előre, nem tudom, hogy látjátok-e. Az egész szerelvény több száz méter hosszú, és ilyen kocsikból áll, amik tárolják majd az összeszedett ilyen zúzott követ. Most egyelőre nem látjátok, meg ezek a részek még nem is működnek, mert a végén van a lényeg, és onnan töltődik majd fel, és futószalagokon jön el idáig a használt zúzott kő. Mindjárt megértitek majd. Be kell tenni a fülnyugót, mert ez iszonyatosan hangos ez a rész. Ez a gép nagyjából ugyanolyan durva és zajos volt, mint az, amelyik a sínt cserélte ki maga alatt. Viszont ez csak a zúzott kővel foglalkozott, amit szó szerint kikapart a sín alól, a nagy rostáló részében a nem használható darabokat kiszűrte, és a jókat visszadobta a sín közé. A zúzott kő megfelelő minőségen nagyon fontos, mivel ez adja a vasút stabilitását. És hogy mi történik azzal a rengeteg kővel, ami nem megfelelő? Már mutatjuk is. Na és meg is tudjuk nézni, hogy hogyan működik, hogyan viszi előre a nem alkalmas zúzott követ a gép. Másszunk fel. Na ezért kell a sisak. Oké, ez látványos, gyere fel te is! Minden olyan magas! Áó! Hello! Nos, tehát most fönt ülünk az egyik ilyen kocsin, amiben futószalagból áll az egész padló, és nézzétek meg, hogy itt jön az zúzott kő. Nos, ez a kocsi most telt meg, ahogy látjátok, most már teljesen tele van azzal az úzott kővel, ami már nem használható a sín alatt, úgyhogy ez el lesz szállítva és valóban le lesz tárolva. És most a kezelő, aki eddig itt ült, átül a következőbe, és ott is megcsinálja ezt.
Ugye ennek az egész kocsinak az alja futószalagból van, és így tud előre vinni zúzott követ, akár a következő kocsiba is át tudja így vinni egy futószalagon. Nagyon ki van ez találva, brutális. A rostáló után pedig még egy új géppel találkoztunk. Nem tudom kamerán mennyire látszódik, de ez a sín egyelőre még kicsit egyenletlen, mivel ugye teljesen véletlenszerűen estek be a zúzott kövek alá, viszont itt van egy szabályozó, ami ezt is megoldja. Ez a gép konkrétan a sínnél fogva megemeli a vágányt, és összetömöríti az zúzott köveket, miközben hihetetlen erővel vibrál. És itt a szabályozó gép után most már olyan állapotban vannak a sínek, hogy erre rá is mehet egy vonat, és ez itt nagyon fontos, mert itt csak éjszaka lehet dolgozni, mert nappal ezt a vágányt használják. Úgyhogy minden ilyen hajnali 5-kor már újra elindul rajta egy vonat. És már éjszaka van, hajnali 1 óra van, csak itt az északi sarkkörön túl nem igazán megy le a nap, vagyis hogy ennél sötétebb már nem lesz egyáltalán. És ott a távolban láthatjátok az utolsó fázist. És itt van az ágyazatrendező, ami egy kicsit kinyúlik, úgyhogy átugrok ide. Ezt csinálja széppé a vágányt, mindjárt megnézzük, hogy milyen lesz a végeredmény. És ahogy látjátok, végigment, és gyakorlatilag elkészült a vágány. Ugye az előző gépek beszabályozták, most már rendben is van téve, úgyhogy most már nyugodtan mehetnek rajta vonatok, teljesen biztonságos és kész. És oly sok munkafolyamat után elkészült a vágány, úgyhogy jöhet a svéd értszállító vonat. Teljesen elképesztő, annyira sokkal bonyolultabb volt ez a folyamat, mint amire eleinte számítottam. Rengeteg gép, rengeteg munkafolyamat, rengeteg ember. Úgy tudom, hogy nagyjából 100 ember dolgozott most ezen a kis szakaszon egyszerre. Elképesztő, hogy milyen csapatmunka volt itt a srácok között. Gépek olyan brutálisak, minden egyes gép a legbrutálisabb, mint amit valaha láttam. Úgyhogy le vagyok nyűgözve, és remélem, hogy nektek is sikerült megmutatni, és ti is jobban értitek most már, hogyan működik a vasút felújítás, vagy egyáltalán a vasutak világa. Igen, csak azért mosolyogok, mert ez a legférfiasabb munka, amit el tudok képzelni, tényleg ez a óriási flexek, a termittel való hegesztés, tényleg olyan volt, mint egy film. Lenyűgöző, hatalmas élmény volt itt lenni. És hogyha így a videó alapján megtetszett neked ez a munka, vagy a vasutak világa, vagy ezek a brutális gépek, akkor jelentkezhetsz te is a Svitelskihez, és így Európa szerte belekeveredhetsz ilyen projektekbe. Bizony, tettünk is egy linket a leírásba, úgyhogy tényleg kattintsatok rá, hogyha érdekelt titeket. Remélem, hogy sikerült itt a videóban bemutatni, hogy tényleg nagyon izgalmas és érdekes dolgok történnek itt. De a mi munkánk már a véget ért, el is fáradtam rendesen. Igen, lassan alvás ránk fér. Jön a vonat, úgyhogy szerintem menjünk. Készül, megnéztétek ezt a videót. Sziasztok! Sziasztok.